Tom, ha követed a Mojo TikTokot, akkor tiéd ez a vezeték nélküli hangszóró. Nem követem, bocsánat. Na látod? Bro, tiéd ez a hangszóró, ha követed a Mojo TikTokot. Nem kell a hangszóró. Uram, látom, van fülesed. Tiéd ez a hangszóró, barátom, ha követed a Mojo TikTokon. Nem követem. Nem, miért nem? Miért nem? Mit követek? Mojo, Hungary. Biztos, hogy nem követem. Biztos, hogy nem. Hát nem hiszem, hogy követem. Ne idegesítsél már fel, biztos Hallottam követed. még róla. Nem hallottál? Ilyen király hangszórókat készítünk Azt a bele. király. Ugye? Van nagyobb, még nagyobb és még nagyobb hangszóró is. Akkor megnézzem. Nézzük már meg, figyelj, hogyha most ezt bekövetsz tudtok? minket, jó fej vagy, akkor kapsz tőlünk egy kábelt. Tényleg? Hát Kapsz egy az a kábelt. nyomban. Na látod, de valamit valamiért. Pontosan. Mojo, Akkor Hungary. Nézem is, ez az? Yes sir. Van zsákomba minden, jó? Mojo, beírod? kábel, Mogyoró. Figyelj, ami szimpatikus. Hoppá, itt valami. Ez. Aha. Az lesz, aha. Követed a Mojo TikTokot, akkor tiéd ez a vezeték nélküli hangszóró. Nem követem. Srácok, nem értem, nem tudunk kiosztani egy hangszórót, mert senki nem követi a Mojót. Kövessetek be minket és írjátok meg kommentbe, hogyha sikerült bekövetni.